Te apuci hol van? Mondd meg, hol van apuci máma? Apuci hol van? Behalt? Menj szakod a mámáthoz. Ne ide, menj el ide, menj rucához. Fuss rucához, lám, hogy tudsz futni. Nőj fel az ágyba. Ide. Na gyere ide. Ide ne csücsünk le. Gyere hamar, ide ne. Ide ne. Na hamar gyere. Gyere, mert megyünk el. Viszünk a motorba, gyere. Gyere ide, Jutkacska, gyere ide. Félek. Mitől félsz? Mitől? Mitől félsz, máma? Motor. Nem megyünk el a brum-brummel? Nem megyünk.